Ma minden ház a jó remény hajója, a fáradt szív új vágyakat hajít, és tűzecsetek festik át a falra a törpefenyő terhes ágait. Fény, pompa, ragyogás, lázas, lüktető emberáradat. Pécs, 2005. Évszázados, évezredes kövek között bronzba öntött hadúr lovának patáján szikrázik a fény. Ablakok selyembrokált függönyrésein kiszivárog a titokzatos karácsonyi derengés. Boltívek mértani ölelése, Leonardo kőből kinéző tekintete figyelmeztet az öröklétre. Égbolt idéző kupola zölden feszül a tér felett. A félholdban fájdalmasan tükröződik a kereszt, s a földbe süppedő harangtorony leleplezi gyermekkorunk harangzúgásának titkait. Lombérdi deregnek a tér fénybe öltöztetett facsontvázai. Szerelmi légyottok kőben kihűlt lenyomatait kutatják a Szent Háromság csodálkozó angyalai. Szavannák forró levegőtől izzó ligeteiről álmodozik a fázós elefánt. Vásári csillogás. Fába merevült szent család. Magányosan békető birka kapál a dalmát köveken. Bortól és hidegtől csillogó, zsírtól fényes ábrázatok. Fázósan beszűkült tekintetek a kapualjakban. Bábelt idéző hangzavar, hegedűk nyikorgása, szélkakasok csikorgása hallatszik a régi karácsonyok melegére emlékező házfalak között. Ablakokban talmi fények csillannak, simogató kezek meleg tapintását őrzik az örökké valósággá merevült zsolnai kerámiák. Távoli havasok csendjére révülő fenyő, fényes díszterhével, méltósággal uralja a teret. Fenyőillattal keveredett kipufogó gázok kábulatába merevedett lámpaoszlopok fényzuhataga omlik alá, s hópaplanról álmodoznak az üres kéményű háztetők. Ősök léptein rohanó embertömegben, saját lépteiket vigyázó öregek gyermekkoruk karácsonyára gondolva araszolnak, karácsony melegét kereső szerencsétlenek, karácsony melegét felejtő, jól öltözöttek között. 2000 év magányát cipelő, 2000 év gazdagságától duzzadó, megváltó fényre vágyó, szeretetre áhítozó, nélkülünk üresen kongó, velünk önkívületben ziháló város ez a világ mindenségben. Egy csepp kő, oszlop, templom, tér. Egy csepp kétség, ridegség, önzés, egy csepp hit, remény, szeretet, egy csepp emberség, egy csepp város, egy csepp Pécs, egy csepp karácsony, 2005-ben. Szeressetek, ezt mondja az apostol, és ennél különbet nem mond senki se. A betlehemi békés csillogásból üzeni ezt ma a szívek szíve.